Előre is figyelmeztetek mindenkit, hogy a videóban erősen lehet hallani a kisöcsémet. Ezzel elnézést kérek, nem tudok rajta javítani. Megértésetek előre is köszönöm. Nice, ez mi az a lag? Akkor baszódjál meg. Na azért, hogy 20 FPS. Na, sziasztok, szóval ez itt 1 pont. Beta 5.501. És... kalandozunk, hát... ha miért ne. És csak ezért és csak most legeneráltam egy új mapot, és számbillentyűkkel fogok váltogatni, mivel ö, az a videó sem tudom mikor megy fel. Bari... Ó, és tök! Hát ez nem hiszem el, már egyből egy tököt kapunk. És ott nád is van. Csak ugye itt még nem lehet tököket termeszteni, szóval találni kell. Úgy így belegondolva majd a jó dolgokat, amik kellene, hát amiket nem tudom moddal, vagy Pistons modot betegyem-e, se tudom, hogy van-e, de egyébként meg ez itt van, mert ez kell, mert ez a kedvencem. Too many items, csak azért, hogy lehessen így craftolni. Egy crafting tumble, sose járt, és pár bot, először is. Igen. Kapát nem gyártok. Legyártok pár eszközt így fából. Hogy, miért kérdezitek, hogy ezt miért csináltam? Azért, mert megölök pár piget. Nincs kedvem megvárni, amíg eltűnik. Jó, és 2 ütés. Ezt hiszem el. Már ezzel is 2 ütés, de fokalra fogok átokat vadászni. Belekopjon a kőkardom. Egyébként tudom, hogy elég zavaró így köddel nézni a játékmenetet, szóval majd igyekszek kiben. Ó, és az 1.4-ben bekerült barna bárány. Jó, erre úgyis van erdő, szóval lehet fát vágni. Szajjal vágjunk fát. És igen, én 1.5-ön így játszottam. Fullscreenen. Még talán több FPS-sel. Csak most nem fullscreenen van. Kis képernyőn. Na. Hát hogy gyorsan mozgatom az egeret, akkor itt is behal, de mindegy. Na. Elnézést kérek olyan mellékzajukért. Ja. Hát kénytelenek vagyunk így játszani. Egyébként is hozzászoktam, már itt full ködbe játszok, de gondolom, hogy nem szoktatok hozzá az ilyen látótávolsághoz. Szóval nektek lehet zavaró lehet, és mindegy. Sajnos muszáj. És ezért mondtam, hogy kéne valami olyan felvevő, ami lagtalanabbul vesz fel, és nem a Bandicamre gondoltam, mert az egy kalap F betű. Ezt miért mondom, hogy a Bandic elkezdik már mindenhol leszólnak azért. Elárulom, hogy nem YouTube-on, bár YouTube-on még nem is mondtam, hogy a Bandicam az egy kalapfos. Mert oké, hogy kisebb fájl csinál, meg könnyebben feltölthető fájl, de Frapszel ugye 19-20 FPS. De még valamikor 25 is. Bandicam-mel volt kemény 5 FPS-em, ami a legrégebbi Fraps volt 5 FPS-em. Na ja. És én próbálgattam itt ugye felvőket már régebben is, de apropó, hogy én most kikapcsolom a Waverogént is. Igen, ezért raktam, egyetlen okért raktam vissza 1.5-re, ez a F betűs ködváltás. Ez nagyon nem tetszett, hogy Notch kivette, és Notch egy balszere, mert ezt kivette. Már laktalanabb egyébként. De csirke, ez fölösleges ölni, mert úgyse dob semmi érték tárgyat. Na?
Merre kéne itt menni? Bizarr. Aha, ja, nincs. Jó, hol lakjak. Van egy olyan érzésem, hogy ebből nagyon durván házépítés lesz, mert... Jó. Úgyhogy, ja. Ebből házépítés lesz, sajnos. Mert nem szeretek házat építeni. De kell, mivel a nap már... Úristen. És ott van tehén, ami nem túl értékes, mivel nem dob. Ez olyan hús. Ó, az a szín. Na. Ennyi fa, remélhetőleg elég lesz. Nem akarok valami túl csicsás házat építeni, egyszerűen valami kis odutó meg tudom magamat húzni. Éjszakára aztán tovább állok, ugye 1.4.1 úton lehet helyezgetni át a spant. És igen, azt tervezem, hogy itt áthelyezgetem a spant. Igen, át fogom helyezgetni a spant. Egyébként. Ha valaki nem jött rá, azt fogom csinálni. Jó, tudjátok, mit nem érdekel. Elnézést kérek, hogyha ti nem vagytok hozzászokva ehhez, hogy F betűt nyomogatja a videós, akkor sorry, de én rákényszerülök. Nem akarok valami túl csicsás kis házat. Úgysem ez lesz szerintem a végső. Bár lehet, hogy annyira megtetszik ez a kis homokos terep, hogy itt maradok. De hiszem maxi tudjuk egy ágyat majd checkpointanak, aztán jó éjszakát. Jó, hát ezt nem lehet kibírni máshogy, csak izéköddel. Na. Is dönthettek. Laggoljunk, és legyen nulla köd, vagy ne laggoljunk, és jól lesz nektek egy ekkora látótávolság. Mert én csak itt tudok jól játszani, még nem lesz jobb gépem, ez meg időkérdésre. Úgy csak, mert csak pár ezer forint kell ahhoz a géphez, amit kiszemeltem magamnak, mert ugye én a laptopon vagyok, és ez nem túl erős, egyébként ezt akarom uploadolni majd. Na ja. Erre rakom a workbench, vagy crafting tumble-t. Egyébként egy kérdés, melyik az a mod, ami ide plusz dolgot rak bele az inventory-ba? Ugye én itt nézek pár videóst, és volt valami olyan modja, ami itt plusz dolgok voltak itt, és akkor ez a kis nyírezet volt lent. És akkor tudod craftolni kesztyűt, meg mindent. Jó, jó, jó. Barna volt, azt nem használom fel, majd most max majd díszítésre. És akkor ágy. Szerintem én ezt az ágyat itt hagyom majd chat pointnak. Jó, kifákjázom. You can only sleep at night, pedig van annyira akarok aludni. Egy ajtó. Na. Bari. Van egy... Bari. Dögöljél már meg. Én vagyok a fekete lovag. Lovag. Elég bizarr ház. Na mindegy. Nem szeretem látni a napot. Túl fényes. Ó, ott van kő.
Oda kell menni. Úgyhogy meg ködön játszunk, akkor úgy bekapcsolhatom őt. Mert én szeretek így játszani. Ó, és Shank update-es sötétedés. Kedvencem egyébként ez a Chunk update-es sötétedés. Annyira hangulatos. A régebbi Minecraftoknak a elengedhetetlen kelléke. És megkérdezi valaki, hogy miért ilyen fos a cobblestone, azt lehülyézem, mert szebb. És így jobban lehet vele szerintem díszíteni, mert így valahogy szebb alakja van így a cobblestone-nak. És akkor megkérdezem, miért nem paintelivel játszok, azért mert 1.5, bár tudom, hogy bele lehet rakni az 1.8-as, vagy akár az 1.0-as painteli, de nem akarom, mert hát azért mégsem lenne. Az a jó kis hangulat, hogy milyen epicséget lehetett ezen a normális cobblestone-nal csinálni, és milyen epicséget nem lehetett az új cobblestone textúrával csinálni. Igazából no, csak annyit csinált, hogy kivette ennek a szép törést. Kivette ezt a szép törést, tehát nem ilyen erős a törés, csak ilyen kis gyángos. Na, akkor térjünk haza. És próbálom mindenféle halál nélkül hazatérni. Na? Ó, pig! Megöllek, bazd meg. Meghalt! És nem menekülnék a... Te mit keresel itt, te rohadék? Jó, ma menjetek innen a francba. Kell nekünk egy furnace, ez úgy is vándorolni fog. Meg plusz, ha már itt vagyunk, akkor csinálok magamnak egy kőkardot, mivel aludni fogok, és nem szeretném, hogyha valami rám támadna, miközben alszok. Ó, kard. És alvás. Dundi. Baszodjál már meg! TP zombi a kurva anyádat. És hogyha még egyszer jössz, akkor én nagyon ütlek. Igen, most skeleton. Baszódnál meg. Jó, trappelem saját magamat. Már megint beszpanon a kurva anyádat. És mi a... kurva anyád bajod van neked? Nem is alszok a szabadban, szóval egy kurva szabad nem lehet hozzám. Na baszódjál csak meg. És a faszopó kedvedért telerakom fákjával az egészet. Rohadjál meg, és megint... És így is spannol a rohadt kor... Ez meg akkor alszok itt. Nekem nem húzzál! Na, végre. Emberek, reggel van. Úgy az ágyat itt hagyom checkpointnak, hogy ne tévedjek el. Na mindegy. Akkor jössz velem, bazd meg. Te is workbench. Hát az ház az annyira nem fontos, mert megközelebb izé. Addig fogok kaland... Ó, spider. Creeper, egy pillanatot várjatok. Na, szerintem így sokkal jobb lesz. De mindegy. Spider, welcome to kill zone. A korványádat! Én profi Creeper Fighter vagyok, csak az legújabban ez a sprint nem jött be nekem, mert... Robbanjál ott. Ez meg segítsél bányászni. Piros világ, ez meg kellene piros bullhoz. Jóhó!
Tovább. Az ismeretlen felé tehenek. Kelni fog majd armor. Szóval mindenképpen onnan kell őket. Na ja. Na mindegy. Kondögöljön ott meg. Fakar, látszik, hogy rendesen amortizálódik lefele, nem érdekel. Meg megöllek, pég! Olyan túl nem ér senki. Ó, vas! Mais c'est zombie. What the fuck, jam? Fuck you, fuck you, fuck you. Meg, fuck you, zuk. Oh. Szép. Hát itt lehet élni. Ja. Itt fogunk lakni. Ezt is ki kell majd díszíteni. Ja. Jó, hát ez nem lesz túl gyors, mert még mit. Ezt az egész pontot kiépítjük, mert ez elég hosszú munka lesz. És nem tudom mennyire szeretitek, de lesz pörgetés. A következő videó gyakorlatilag full pörgetés lesz, mert kialakítom ezt a házat. Ja. Most csak így ide falazok egy kis területet, amivel le tudom rakni majd a workbenchet meg ezeket. Ez hogy persze itt le lesz bontva. Juhú! Na, hát ez így ideiglenesen jó lesz majd checkpontnak. És hogy ne nyomjogjon Minecraft, hogy nem fákjáztam ki éppen eléggé ide is rakok fákját. Hogy a kedvébe járjak. Mégis hozhatom az előző házban az ajtót, mi? Akkor... Bár kinézek, sok fa van, szóval inkább nem. Vissza akartam menni egyébként, képzeljétek el az előző házhoz, ami csak ilyen mini valami. És elvegyem az ajtót. De hoztam workbenchet, szóval hoztam workbench. Mondja, hogy furnace. Tégedet majd használni kell. Én majd ezt is ki kell szedni. Még fontos az, hogy elhúzzunk fát vágni a francba, mert nincs. Nem propó, majd őket is meg kell sütni, hogy legyen süthúsink. Oké. Ja, meg ami még ami hiányzik nagyon 1.8-as ötlet az, hogy rá lehet rakni a nádat a homokra. Ezt is mi volt ez az epic lag? És ezeket a fénybugokat utálom nagyon. 1.5-nek a sajátos valamije. Hú. Nem tudom miért csináltam ilyen magasra. De ilyen magasra csináltam, és ezt kell szeretni. Igen, majd alapból kelleni fog egy ajtó, szóval ezt az ideiglenes háznak az ajtaját majd kiszedem, mert ez így gáz, hogy Peter mondta.
Ez a kis valami, ez így nem túl jó. Túl otthonos. Annyira otthonos, hogy hányok. És meg kell csinálni házat. Két köcsekányt. Vas. Halljátok, az előző mappen, amin annó azt a pár részt forgattam, azon rettenetesen sok vasat találtam. Remélem még emlékeztek azokra a videókra, páran már megnéztétek. Wihé! Tehén kell az armor, megöllek! Szép is ilyen erdős telep. Majd itt is be kell nézni. Majd ide egy ilyen kisebb ezért fogok építeni jelzőt, hogy itt lakok. Ez meg. Jó. Mikor láttam vasat? Na, mivel semmivel nem vagyunk szinte készen, indulunk bányászni. Tartalmas bánya volt, ez meg. Itt majd lesz az jó, ez lesz a háló. Na ja. És mit vagyok, kiszedem ezt is. Amiből sokat kell majd gyűjtenünk, az a cobblestone. Mert majd olvasztani kell, és ezt a szart betemetni. Vagy főzni, vagy nem tudom, hogy minek nevezzem. Ezt a folyamatot, amikor visszalegítom ezt a cobble stonét sima stonével. Na ja. Ezt a földet is eltüntetjük, ide majd egy jobb lépcsőt. Szerintem a lépcsőt ezt elkezdem mondjuk most. Na ja. Csak mindig erre járjak fel, majd csinálni fogok valamit fából. Kéne egy ásó. Úgyhogy pácikákat gyártok és egy ásrót. És hármas, mert majd tudok egy jó ajtó, tehát csinálni fogok majd egy szép ajtót, és az hármas mizékel. Ajtó bezár is. Anyádak, you can only sleep at night. Este van, ez meg, hát annyira nincs is este, de na mindegy. Na végre tudunk aludni. És beszpannol-e valami, vagy nem? Szorítsunk, ne spannoljon be semmi, és innen folytatjuk a következő epizódban. Sziasztok!